A jó vadgazdának 2x2, hogy egész évben folyamatosan, de különösen a téli és tavaszi hónapokban etetni kell a vadállományt. Hiszen a vad régóta nem a természet ajándéka, hanem nagyon sok fáradtságot, energiát, szakmai hozzáértést és nem utolsó sorban költséget igénylő tevékenység. Igaz-e ugyanez itt Uzsán? Igen, az Uzsai erdőgazdaságnál éves költséget a vadetetésre 1,5-2 millió forint. Ez úgy érzem, hogy úgy van felhasználva gazdálkodó, hogy vad mindig is találjon a megfelelő területen, az etetőkbe, a vadföldeken, tehát kialakult a vetésforgón, zöld takarmányt, etel a szórókon, kukoricát, silótakarmányt, bizonyos területen összekoncentrálni a vad, és ott vadkár veszély ne lépjen fel. Nagyrészt a etetők feltöltésére utcán színet használunk, vad legjobban a szarvasállomány ezt kedveli, aztán dán muflon is szívesen fogyasztom meg, próbáltunk az erdélyszínával, nem vált be, de a lucern azt szinte szereti, imádja. Aztán silót szoktunk kiordani bizonyos részekre, a szarvasállományt nagyon szépen összetartja, muflonállományt, kukoricát szórókon, és hát természetesen hozzátartozik etetésre a sózok feltűzése. Az elmúlt esztendőben igen jelentős volt a magtermés. Befolyásolta ez a vad étvágyát, meg az etetést? Befolyásolta a vad itt olyan szempontból, hogy a szálas erdőkben a csermak olyan bőségesen termett, hogy a vaddisznó állomány szinte lehet látni, hogy átterel egészségesen. A szarvas állomány pedig az is imádja, szóval szeretik a makkot nagyon. Melyik a fontosabb, a téli vagy a tavaszi etetés? A téli etetés is fontos, de édesem szerint a tavaszi etetés fontosabb, mert tavasszal vadállomány egy kicsit legyengül, télig igaz az erejét. A kocák akkor elnek, szükséges a szórokat feltölteni, szarvasállománynak esetleg még akkor szálas takarmányt tudunk kijutatni etetőkbe. Úgy érzem, hogy sok helyen a tavaszi etetés elhanyagolják, pedig ez igen fontos a vadállomány számára. A jó vaddisznó vadászathoz mindenek előtt lehetőleg sok vaddisznó kell. És hogyha jól készítették elő a vadászterületet, ha jó helyen jelölték ki a lőállásokat, ha kedvező az időjárás, ha jó puskások vannak a lőállásokba, akkor nem maradhat el az eredmény sem. Erre voltunk kíváncsiak, amikor elkísértük kameránkkal a HM Budapesti Erdőgazdaság RT Uzsai erdészeténél azokat a vadászokat, akik 2 nappal korábban érkeztek ide, és terveik szerint legalább 20 disznót akartak lőni. Jövő hét végére a Mr. Hungária területünkre 10 osztrák vadászvendéget küld disznóhajtásra. Ezt szeretném veletek megbeszélni, hogy a programot hogyan csináljuk. Katya, akkor melyik területrészt javaslod a te részeden? Én a Tapolca 23-as tagot javaslom meghajtásra. Én úgy érzem, abban 30-40 darab disznó mozog, de kontahajtással kellene ezt végigvinni. Akkor a te területeden is melyik? Én ennyire az 73-74-es gondolom. Ott is feleszik a szórót, rendszeres etetés után, úgyhogy én szerintem eredményes lesz az Ja, is. biztos. Die ganze Gruppe recht herzlich begrüßen im Namen von unserer Forstverwaltung in Uzsai Revier. Heute und morgen wir machen drei Triebe, 2 Vormittag und einen Nachmittag. In jeder Trieb ist frei auf Abschuss Sau und Fuchs, jede Größe und jede Menge, wenn es gelingt. Itt jöttek el az úton, itt jöttek, ahol talán maga van, onnan még ennyire.
Hajtók, tessék rendeződni, a hajtást elindítom. Hát nagyon sok munkával jár az, hogy egy ilyen hajtóvada eredményesen végre tudjunk hajtani. A disznó egy nagyon rafinált vad. Tehát rafinált az egyéni vadászatnál, de nagyon rafinált a hajtásba. És hát mi szoktuk alkalmazni az úgynevezett kontrahajtást, mert első menetben visszatör a disznó, de amikor már még egyszer van zaklatva, úgy néz ki, hogy akkor azért csak elhagyja a sűrűt. És hát ezt tapasztaltuk az elmúlt 5 hajtás során, mind az 5 hajtást kontrába hajtottuk, és szinte több lövés volt a visszahajtásnál, mint az odahajtás során. Als Organisator unserer Jagdgesellschaft freue ich mich über die 2 wunderschönen Jagdtage in Ungarn, die wir verbracht haben. Es war sehr viel Wild in den Revieren, die Organisation war wunderbar durchgeführt, es hat viele Treiber gegeben, es hat alles gut funktioniert und wir würden uns freuen, wenn wir vielleicht im nächsten Jahr oder heuer im Herbst wieder mit unseren ungarischen Jagdkollegen und Freunden jagen würden dürfen. Kedves vendégeink, a mai vaddisznóvadászatunknak az eredménye 2 darab kan, 8 darab poca, 10 darab süldő. Köszönöm a balesetmentes vadászatot, és jó vadászszerencsét kívánok az elejtőnek.